Sziasztok! Bepakoltam a hátizsákomba, és már csak a szendvicseket kell elkészítenem. Nem is keveset, 10 darabot. Londoni barátaim házából indulok Skócia felé. Körülbelül egy hétig tartó, 154 km hosszú gyalogtúrát kezdek meg, amit West Highland Way-nek hívnak. A térképen is láthatjátok az útvonalat, Glasgow-tól Fort Williamig. A londoni Victoria buszállomásra tartok, ahonnan éjszakai busszal megyek Glasgow-ba. Reggelre megérkeztünk Skóciába. Glasgow-ban megkerestem a vonatállomást, és felszálltam egy vonatra, Milgard felé, ami a túra kiinduló pontja. A falu főtere tele van West Highland Way-es műalkotásokkal. Az első nap igazából arról szól, hogy elhagyjuk a lakott területeket, és megérkezzünk a természetbe. Használtam online térképet, de nélküle se tévedtem volna el, mert olyan jól van jelölve az út. Megmutatom, hogy milyen kajákat hoztam magammal. Sajtos sonkás szendvicseket, dióféléket, és rengeteg kekszet és csokit. Úgy gondoltam, hogy a túra első 4-5 napjáig kihúzom ezzel az ellátmánnyal. A videón úgy látszik, mintha egyedül lennék, de viszonylag sok más túrázóval találkoztam. És skótfelföldi marhákkal. Naponta volt 1-2 vendéglátóipari egység, ahol meg lehetett állni egy teára vagy ebédre. Én nem álltam meg, mert először azt szerettem volna elfogyasztani, ami a hátizsákomban volt. Itt láthatjátok, hogy voltak még túrázók rajtam kívül is. Ez pedig egy önkiszolgáló kisbolt online fizetési lehetőséggel. Az első néhány szakaszon meg van szabva, hogy hol szabad vadkempingezni, például ebben az erdőben. Íme az a hely, amit én találtam a sátramnak. Na, felállítottam a sátram ezen a tisztáson, amit találtam. Jó reggelt! Lassan indulásra kész vagyok. Látjátok az árnyékomon, hogy találtam egy botot is magamnak. Többen ezen a részen aludtak, de ez az én sátramnak túl szeles lett volna. Ez eddig a legszebb látvány, amikor megpillantjuk a Loch Lomondot. Megkezdődik az ereszkedés a tó partjához. Egész hétre napos időt jósoltak, ami Skócia esetében nagyon különleges, úgyhogy nagyon sok ember határozott úgy, hogy a természetben tölti az idejét. Ez már a tópart, ahol vettem néhány zsömlét, hogyha később ne lenne rá lehetőségem, illetve megtöltöttem a vizes palackjaimat. Végig a tó mellett vezetett az út, és én nagyon sokszor megálltam, hogy gyönyörködjek a természetben.
Itt az előbb tök sokan úsztak a vízben, de azt nem akartam felvenni. Nagyon bírom a skótokat. Hány fokos lehet ez a víz? 5. A két kacsa mögött 2 nő úszik. Itt az önkiszolgáló bolt mellett egy defibrillátor is volt. Ez a tábla azt mutatja, hogy innentől szabad vadkempingezni. Én ezt a kis tisztást találtam magamnak, különbejáratú tóparttal. Április első hetében vagyunk, de a levegőhőmérséklet olyan 20 fok körül lehetett. A víz viszont nagyon hideg, úgyhogy nem mentem bele teljesen. Nagyon élveztem, hogy egyedül voltam, és ezen a kis partszakaszon rajtam kívül nem volt senki. Ezen a szakaszon kis ösvények és meredek lépcsők, létrák és hidak találhatók. És gyönyörű pihenőhelyek. Ebben a faluban lehetett enni, inni és vizes palackot feltölteni. Olyan sokszor megálltam, hogy csak 15 kilométert mentem aznap. Nem tudtam, mikor lesz rá lehetőségem legközelebb, úgyhogy napközben megmostam a hajam, amikor meleg volt. Azt mondtam magamnak, hogy ha 4 óra után találok valami olyan helyet, amiben beleszeretek, akkor nem kell tovább mennem. Ez egy bothy, amit menedékháznak fordítanék. Nyitva van, és ingyen lehet használni. De én úgy döntöttem, hogy inkább kint szeretnék aludni. Esőben ez fantasztikus lett volna, de ilyen szép napos időben inkább sátrazok. Pár 100 méter múlva meg is találtam ezt a csodás helyet. Gondolkoznom nem kellett rajta, hogy itt maradok.
Örültem, hogy megtaláltam ezt a különleges, eldugott helyet az úttól kicsit távolabb. A szendvicseim elfogytak, úgyhogy mostantól kenyeret eszek kolbásszal. Ez egy nagyon jó kempingnek tűnt. A csokikból és kekszekből még van. És most vagyunk féltávnál az úton. Itt egészen sokan megálltunk egy kis pihenőre, ételre, italra. Sajnos nagyon sok erdőt kiirtottak az út mellett. Viszont ilyen dús, zöld növényzet is akadt. Egy több száz éves temetkezési hely, és egy 13. századi apátság romjait láthatjuk. Egy kisebb folyó mellett vagyok, ahol ezen a szakaszon többen is felállítottuk a sátrunkat. Felállítottam a sátram itt a folyó mellett, és most az a tervem, hogy lehűsítem a talpaimat egy kicsit a vízzel. A skót függetlenségi háborúk egyik csatájának, a Dalrai csatának állít emléket ez a tábla. És ez a pad. Nagyon békésnek látszik, igaz? Nem gondoltam volna, hogy helikopter zajára ébredek hajnali 3-kor, és arra, hogy rendőrök azt kérdezik tőlem, hogy hallottam-e valamit, mert valakinek bántódása esett. Mindenféle forgatókönyv lejátszódott a fejemben, és csak reggel tudtam meg, hogy pontosan mi történt. Megkérdeztem egy rendőrt, és kiderült, hogy valaki sajnos elhunyt a sátrában előző éjszaka. Elmentem a helyszín mellett, ahol 2 sátrat láttam elkerítve. A rendőrök is sírtak, és én is. Arra gondoltam, hogy ez bármelyikünkkel megtörténhet, hogy egyik pillanatban itt vagyunk, a másikban meg már nem. Nyugodjon békében.